Sziasztok! Következik most egy olyan praktika, amely minimális eszközszükségletre egy igen kényelmes fekhelyet biztosít számunkra. Gyakorlatilag nincs másra szüksége az embernek, csak kötélre, egy igen egyszerű rögzítési módra, néhány zsákanyagra, ponyvát használok, és meglátjátok, hogy végülis mi lesz belőle és hogy mennyire bírja. Alapesetben mi kell hozzá, ha csak lehet minél erősebb és tapabíró faváz. Ez ugye akác. Nagyon nagy kert nem csinálok vele itt a dudvába. Gyakorlatilag miből állott ez a függőágy, hogy állítottam össze, mi kellett hozzá. Ugye a két erős akácrúd, gyakorlatilag 3 zsák, a ponyva, ami az eléggé megszokott eleme a húsklaftjainknak, de akár meg lehetne oldani egy Bundeswehr poncsóval is, és némi kötél. Na meg persze praktika. Ennyiből állt az egész. Na most, hogy végül is mit csináltam? Tehát ez volt a fő tartó eleme a függőágynak, ez ugye a legerősebb zsák a 3 közül, ez van a hátam és a fenekem alatt. Hogy is kezdtem, gyakorlatilag itt készítek 2 lukat, és ezzel ment át végül is a akác, tehát ezeken a lukakon. És hogy átment rajta, ugye ahogy láthattátok, ugye ebből az irányból tart és feszít. Fontos ugyanazt a méretet tartani ugye a másik 2 zsáknál is. Most gyakorlatilag nem csinálok más, mint rámércézem, hogy pontosan ugyanakkora legyen. Ugye a végétől számítva a luk, tehát ugyanolyan esése legyen majd végig a függőágynak. Láthatjátok, hogy körülbelül hogy rögzítem a fára magát a egész vázát a függőágynak. Most ez nem volt más, mint egy puszik csomó, egy magyar puszik csomó, ami gyakorlatilag semmiből nem áll, mint így egy U alakú, vagy ilyen összekötött erős zsinort. Egyszer átfűzött magán, fontos, hogy ne legyenek úgy átfedések. Még egyszer. Átfeszítem. Láthatjátok. És ez felfelé mozgatható, lefelé viszont egy fix tartást ad, egy fix feszülést. És nem tud. Ez elbírja a súlyomat, hát láthattátok, hogy elbírta a súlyomat. Viszont ha nem teljesen vízszintes, kicsit állítani kell rajta, akkor nem kell kibogozni, nem kell vele töketlenkedni. Az ember fogja, kicsit meggazítja, följebb emeli. Ennyi. Tehát láthatjátok, hogy milyen erős. Most ennek van a francia fajtája, hogy gyakorlatilag csak így kicsit ilyen spirálisan végig van vezetve a fána. Kötél, megfogja az ember, meghúzza, megfeszíti, és tökéletesen ugyanazt tudja. Na, így volt rögzítve. Észre ér az ember, hogy minél könnyebb dolgom legyen, úgy csinálom meg magát a ráhúzását
zsákoknak, ne kelljen vele kilódni, meg szaggatni. Így szépen megtámasztom. És ma hozom is a zsákot. Most ilyenkor még a függőágyunk ugye saját magától összecsuklik, el kell oldani egy távtartást annak érdekében, hogy normálisan tudjuk benne feküdni. Most, hogy minél egyszerűbb legyen, ne kelljen jobbra-balra tekergetni, kötögetni, ugyanazt a pluszikfajt, és persze, hogy állítható legyen, ez nagyon fontos, ugyanazt a pluszikot használom, mint a függőleges rögzítésnél. Annyi különbséggel, hogy nem kötöm meg a végét, csak ennyire. Méghozzá azért, mert ehhez fogom rögzíteni. Így. De így az egyszerű. Mert most én nem tudom kitartani. Ugye szétnyeklene. Meg kell csinálni a másik oldalára. Most hát elkészült a kis szükségfüggőágyunk, így kell belemászni innen lábrészéről, mert egyébként ugye a zsinór megbillenteni, viszont amúgy frankon kiegyenlíti, és oldalt támaszkodva farudakra, ezzel is tehermentesítjük ezt a nem túl erős anyagot, amire ugye belehelyezkedek. Szóval én azért már bőven abban a súlyban vagyok, ami ugyan elég tekintélyest bőven megüti, és hát láthatjátok, hogy bírja. Bírja. Ponyva, 3 igen használt zsák, néhány kötél, néhány rögzítési technika, és készül a szükségfüggőágy, amiben úgy érzem, hogy abszolút kényelmesen tudnék aludni, pihenni.